Hello, hello! Üdvözlöm a kedves nézőket! Ma a Jurassic World Evolution 3-mal fogunk játszani a kampányon. Szerintem nézzük is. Kampány. Igen. Genetic power. The most awesome force that the planet has ever seen. With it, we diverted the very course of natural history. We took something so far away in time and put it on display for the world to see. For better or worse. Sometimes, though, it really was a compelling vision of coexistence. Precious, brief glimpses of peace. Emphasis on brief. But when nature seemed to offer a correction, many people saw only a tragedy. Greed saved the dinosaurs from the volcano, only to put them in a cage. But it was compassion that set them free. Free, of course, to spread into every corner of the planet. We need to find a way to coexist. But can we put our hubris aside and work with nature this time? Can we finally allow life to find a way? Figyelj már, betöltő. A kis raptor kergeti a kecskét. If there's one thing that the history of evolution has taught us, it's that life will not be contained. Life breaks free, and that's exactly what it did, time and time Pár raptor megzavarta a again, kempingezést. barrier after barrier, until finally we arrived here, this Jurassic World. There is no path left to travel but forwards, no viable option but coexistence with the dinosaurs. It's a rocky road ahead of us, less rocky perhaps under the right management. Welcome, welcome. I am, of course, managing director of this new enterprise and the owner of this lovely patch of badlands. Go on, take a look around. Breathe in the fresh air. Decidedly less fresh around the herbivore enclosure. Hey, tell me, what are you calling this again? Is it done? Dim? DIN, the Dinosaur Integration Network. I am Kira Chang. A pleasure to meet you. We intend to help dinosaurs and humans coexist globally, and I am here to find clients who share that goal. Hey, so I should, ignore the roaming velociraptors that I saw on the way in and just focus on the bare bones enclosure? Wow, you're spoiling me. Please, Doctor, take a look at the site map. Nézzük meg a mappát. Itt a jelenlegi parkon. Not only does this map allow us to oversee the site, but it also shows that the raptors are no longer nearby. We have plenty of time. Oh yes, plenty of time, sure. Until, of course, Diplodocus. Aha. Ismerem, de jó van. All right, let's get this showcase underway. Üdvözöllek, Józsi. Na nézzük. Azt mondja, le kell raknunk
Some rescues Delivery will be zone. arriving here anytime now. Jó a hang, Let's jó. use a delivery zone to transport them all in one trip. It saves time and, even better, a boatload of chopper fuel. Okay, perfect. When the chopper gets here, direct them to that delivery zone. Na, akkor jöhetnek a dinok. Excellent! The Loki Ceratops are on their way. And the pilot said there's something special about the group, so, consider my interest piqued. Ah, our other Köszi, important Józsi. guest has arrived. Dr. Dua, welcome to Montana. And thank you for inviting me. Ha Your goal érkeznek to is. help dinosaurs thrive has certainly caught the conservation sector's attention. I truly hope you can succeed. Ha! So do I! So do I. Elegen a helikopter, aztán jó gyorsan. Jaj, hát a kis pici dino. 2 is. A wild Hány dino jött? 3, dinosaur. 4. Absolutely remarkable. And not a common sight these days. Nagy egész big family van itt. The mind boggles thinking about how its experiences now will shape it. Will its future be Félre már peaceful, kicsi keménykedik. chaotic? The deciding factor, I suspect, is you. What a Mert mondom, ide beautiful megtanulunk a young játéknál. dinosaur. Itt az elején. Can we perhaps observe it more closely? Dinosaur appeal is one of the things that'll draw new guests to a site. And boy, oh boy, do juveniles sell entry tickets. And well cared for juveniles will grow into more appealing adults as well. As dinosaurs Itt explore látjuk, their new hogy enclosure, kik kell. they'll form a Vannak jobbak, territory. kik kell, nem? It's inside this territory that their environment must meet their needs. Some dinosaurs play well with others. Some less so. Keep an eye on who's sharing an enclosure with who. Na, és akkor I állíthatjuk must be say, a... that enclosure the is a biome. far cry from the environment Megállítom these a animals gémet. evolved for. All part of the demonstration, I assure you. Na, We have a szerintetek suite melyik of legyen? environmental tools to help make this enclosure more appropriate, which is, of course, our Ez nagyon next sok mindent ad. priority. Na, ezt lejjebb vesszük. Ez oké, és akkor még egy kis fát nekik. Jó, ez kész van. Wonderful work. Actions like this will certainly earn you a good reputation with the conservation sector. Itt felejtettem. Jó, ezzel meg is vagyunk. Na, most jön egy kis vihar, vagy mi? Hát mindig így kezdődik egy kis vihar, azt hiszem. A sandstorm, and it came out of nowhere. A többit meg már szerintem mindenki tudja. It ripped apart some of our fences too. Storms like this can harm or panic dinosaurs. This is a delicate situation. Na, jött egy kis vadászat. Right. A spooked giant is a big threat to our guests. The priority needs to be tranquilizing it with the capture team chopper. We can repair the enclosure later. Hát ez a legjobb célzás volt elsőre. Mindjárt meg lesz. Oké.
Elég találom. Elsőre meglett. Vagy lehet fotót csinálni. Ott alszik. Na igen, most kell egy... Those dinosaurs won't be waking up anytime soon, so you've earned us some breathing space. Now, I'm not exactly adept with a hammer, so let's bring in the experts. We need a maintenance facility, and like yesterday... Every facility place will need to be connected to our path network. Now get out there and repair everything you can. Na, próbáljuk ki ezt a kis autót. Azt jól lehet már driftelni. You know, Dr. Dua, Dr. Malcolm, your testimonials would really make a difference. We need the support of the conservation sector if anyone will take us seriously. And if they don't, it is going down. And take what's left of my money and self-respect with it. John Hammond said something similar when he brought me and the others to Jurassic Park. You know, I could dig out the report that I made for him, but I'd need to update some details, like oohs and ahs and running and screaming, you know, that sort of thing. I'm not sure that now is the time for that conversation, Mr. Finch. Let's focus on the task at hand for now. Egy kicsit megdobta. Ott repülünk. Szét tud ezt törni, vajon? Ezt a megfordulást láttátok? Na jó, kiszarakoztam magam. A thorough and efficient batch of repairs. Impressive work. Megint dino. Now that the enclosure is fixed up, we're safe to transport the dinosaurs back into it. When transporting a dinosaur, first choose the animal you want to move and then pick where to send it. That storm could have torn the park apart or hurt the dinosaurs. We got lucky, but luck tends to run out eventually. No need to worry. I suggested we prepare for such a thing weeks ago. And we did prepare, didn't we, Mr. Finch? Itt abban a parban még egy ember se halt meg. The to-do list was pretty long. And how was I to know we'd be hit by a... Look, let's not point fingers, especially at me. Bit of a long shot, but Dr. Malcolm, any chance you can ignore the whole breakout thing? Oh boy, now you're asking an awful lot of me. Okay, maybe not ignore, but focus on how well we dealt with it? No? Well, can't blame a guy for trying, huh? Transportation complete. Let's place down some maintenance posts across the site. They'll let your maintenance ATVs patrol and fix the place up automatically. Na, jöhetnek akkor ezek a megfigyelő posztok, állások. You want your maintenance posts to cover all buildings and power generators that might need repairing, refueling, or resupplying. Those posts also have a wider range to them, and any fences that break in that range will automatically get repaired. Once you've placed your maintenance posts, you can directly assign a maintenance team to each one. Hozzárendeljük az autót, aztán ennyi. Aztán majd figyelik a karbantartást. Ugyanúgy kell. I've arranged for more dinosaurs to arrive on site. They were struggling in the nearby desert, but we can give them a better life here. One moment. Corythosaurus. They cohabitate wonderfully with Lokiceratops, so please do place them in the same enclosure. Replicating natural varied ecosystems should always be a high priority. All right then. You're the boss. Until you say you're supporting us at least. Then I'm back in charge. I'm kidding. I'm kidding. Jó, leszünk itt, nem?
Jó lesz ez, majd elálltatjuk, hanem jönnek ki egymással. This place is shaping up faster than I expected. The benefit of hiring the right park manager, eh? I mean, just take a step back and look at what you've done already. Hogy This felpukkant a site is our semmiből. very own window into prehistoric Montana. Diplodocus? Check. Lokiceratops? Check. Corythosaurus? Well, here we go. Na nézzük, kik jöttek. Szép zűd. Delivery successful. Now, we better make sure those dinosaurs are loving their new home. Nem kell neki is kiállítani, és biztosan ugyanazt kell I neki. pride myself on being a good host, or at least a passable one. They could certainly be more comfortable here. Yeah. Balancing comfort between multiple species can be a challenge, but one worth overcoming. Generator will be running soon. Is it just me, or do those dinosaurs not look as happy as the Lokiceratops? Like many species, they need males in their herd to truly thrive. Male dinosaurs are rather rare, though, so there's little we can do. Perhaps Din isn't a good fit for the conservation sector. Your work is inspiring, but the dinosaurs need something extraordinary if they're to get a foothold in the wild. You know, the dinosaurs aren't adapting fast enough to reproduce on their own. The course of natural history is trying to reassert itself, and you simply cannot fight nature. But we could work with it. I know of a research station developing not only male dinosaur synthesis, but sustainable breeding programs too. If it will earn your support, I suggest that we all head there immediately. Just to check, we're coming back here, right? Oh, we must. If that research succeeds, we have to return to reintroduce male dinosaurs to these herds. All right, my bags are packed, so let's go. Open the world map. Remélem most megyünk. Ja, új pálya nyílik, aha. És akkor mennem kell erre most. Megyünk Hawaii-ra. Ez arabta, hogyha nem kapta még el a kecskét. Well, you know, I've been to a tropical island harboring so-called groundbreaking research before, and I felt this same mix of sheer wonder and utter dread back then, too. I'm more optimistic about what I'll find this time around, but still, if I may, a word of advice, build more places to hide. Nagyon kíván dolgozni a vízesés. Aloha, Hawaii! This is not a vacation, Mr. Finch. We are here to support pioneering research on dinosaur breeding. And to that end, I'm pleased to introduce you all to Dr. Luis Valdera, a leading paleoecologist.
Dr. Baldera, the room is yours. Hey, good to meet you all. Truth be told, I wasn't expecting help so soon. Kira seemed pretty insistent that it has to be now, though, so I'm definitely gonna make the most of it. Well, you know, we're all dying to see how this works out. Well, hopefully not literally dying. Huh? Dr. Baldera has done quite well on his own, but many minds make light research. We'll need a control center so that we can hire scientists for the project. Ez mit két építeni? Control center. We should hook that building up to the path network, too. Science by candlelight is great for atmosphere, but less great for productivity. Let's get a generator down and power that building. Scientists have a variety of skills, but researching male synthesis will require experience in genetics. Please hire whomever you think can do the job. Genetics skill 2-es. Aha. Cserél, vagy hogy hívnak. That's the genetic skill requirements sorted. Scientists aren't free, so let's not hire more than we need for now, huh? Okay, first off, we're gonna need a science center. See, while parthenogenesis is a thing, that's reproduction without a mate. Dinosaur breeding typically requires a pair. Male dinosaurs are uncommon in the wild, but we can create our own with a bit of clever research. That's where the science center comes in. Attention all science personnel. Please report to the newly opened science center. Okay, egy kis research. Legyen két. Nem. Dr. Baldera, Nek a do you truly hímdínak believe that this breeding program will work? I'm pretty sure it will. Dinosaurs breeding in the wild is rare, but I've observed common needs and behaviors. That's what we're building from. Next steps. Right. We need to gather some genetic material if we're going to actually synthesize a male. But finding an appropriate dig site will take a head for logistics that I definitely don't have. Let's hire some practical thinkers. Kell most nekünk egy logisztik. 4-es. De sok a választék. Egyszer hozzuk a Sharon. Gyere. Now let's research a dig site with De nem is plenty volt of ez elég, vagy dinosaur igen? fossils. Wonderful. There's surely no better choice to pioneer this research than a species whose name means good mother lizard. Well, sure. What better reason to bring a breathing, thinking being into a strange new world than a lovely, apt name? We'll need an expedition center to act Mutatjuk a as base of DNS-eket. operations for the dig. Let's construct one immediately. Az expedíciót mutatja. Rakunk egy központot hozzá, és akkor mehetnek a kereskélések. Expeditions and me go way back. They're a crucial part of any site like this one, after all. See, we send teams out to dig sites where they collect fossils. Then we crack those fossils open and scoop out the genome, which lets us create dinosaurs. That wasn't the most scientific explanation, but it gets the idea across, right? A
whole lot of Maiasaura fossils and eggs were found in Montana's Egg akkor Mountain dig site. expedícióra. Sounds like a prime expedition spot to me. Oh, hey, that's not far from the dusty patch of paradise we just came from. Small world. Smaller still when the continents were smushed together. Fantastic. Our expedition is underway. Gyors tök ide. Let's hope they bring back some great fossils, huh? Keeping an eye on dinosaur welfare is a full-time job, and I don't want your attention stretched thin. That's when trouble starts. The ranger teams can handle it, but they'll need to be assigned to ranger posts to guide their patrols. Let's build some posts and get those rangers to work. Miket kell kalni? Az. Na, itt van egy kis... Make sure the ranger posts cover any dinosaurs that you want your rangers to keep an eye on during their patrols. Looking good. Now just assign ranger teams to those posts and you're set. Beszállnék az autót. Na, onnan. Maiasaura are not the only animals that this client cares about. So, while we have some time, please ensure that the other dinosaurs here are comfortable. Csekkoljuk a parasauruszokat, meg a gallimuszokat, amiket. Nem jött még vissza az expedíció. Ezt eladjuk. Milyen jó DNS minta. Elég sokáig tart a fosszilt analizálni. Hogy futnak, pedig nem is T-rex elől kell futni. Komfortjuk, jó, nem? Ja, nem jó. Akkor ezt is meg kell csinálni. Ezt is kicsinálhatjuk. Up generator. Nézzük ennek mit kell.
Várj, itt a kapu. És mosoros lesz nekik a vidék. No one's gonna want to visit these sites if they can't see the dinosaurs. Look, this isn't my area of expertise, but the math is simple enough. Impressive prehistoric animals plus well-placed viewing galleries equals more guests. Take those guests and subtract their spending money, and that equals a very happy Cabot Finch, huh? How's that for showing you're working out? The point is, always make sure an enclosure has good dinosaur visibility if we're to make this a sustainable endeavor. A well-positioned viewing building is worth its weight in, well, concrete and reinforced glass. Kéne ide még mutat is hozni. Vagy lehet ezt nézni? Meg a shift-et. Hey, did our expedition team make it back all right? Did they, find anything good? Use the Science Center to extract genetic information from the fossils they bring back. This is a task best done by scientists skilled in genetics. And anything not rich in genetic information could still make us rich in petty cash. So don't be shy about selling things either. Ooh, while we're laying the foundation of the project, let's build a hatchery too. Can't breed dinosaurs without hatching a few eggs, right? Now that you can exert more control over embryonic hormones, it's time to synthesize your first male Maiasaura. Just think, generations of dinosaurs engineered to be female, and now we're purposefully unshackling them. Incredible. 98%-os genommal. If I may, I can only hope that all the consequences of this are being considered. I know they're not, of course, but, you know, I do love to hope. We are considering every outcome in this research. Your concern is understandable, but unfounded. Unfounded? Jeez, what a thing to say. My concern has a rock-solid foundation of experience. You know, I've seen profits put before science. I've seen rapid progress, and the excitement around that eclipse any caution. So, yes, I misspoke. Your experience is evident, but we are not Biosyn, Doctor. We are not InGen. Try to see this work with fresh eyes, optimistic eyes. Well, I'm very optimistic, so let's keep on going. Okay, let's incubate those eggs. Gotta love the hatchery, right? Amazing building. Life literally develops inside it. Egy dino kell csak, nem? Átkapcsoltam. Gyere. Ja, asszociál. Aha. Na jó van. Akkor 2 lesz. Pont valannyi. Commencing synthesis procedure. Oh, hello there, history. Repeating yourself, I see. Hey, tell me, did meddling in nature work out well the first time?
All right. Na nézzük Ready when you őket. are. Milyen szép lett. Dinosaur synthesis. It never gets any less magical, does it? Those are some beautiful animals. And note how the male and female Maiasaura have different patterning too. Hűha. Dimorphism in prehistoric animals. And given how rare males are in the wild, I suspect we still have so much to discover. Yes, indeed. And this is just the start. So, let's get those Maiasaura comfortable. Kell egy kis komfort. Okay, now we need to check our Maiasaura's breeding potential and compatibility. So I understand. You have ways of assessing their Hát breeding elég piros capabilities, mindenki. their fertility. Oh, yes. There are chemical markers, but honestly, you can tell everything you need to just by observing the dinosaurs closely enough. Interesting. Can you tell with humans too? I know you're in charge here, but do I actually have to answer that? No. No, you do not. És mit kell csinálni? Now, eventually you do plan to have Kell egy breeding keletet in venni. your Aha. breeding program, right? Yes, yes, we do. But dinosaurs need an appropriate nest first. Replicating the natural conditions these animals need is what sets this research apart. Aha! Artificially replicating nature. No doubt this will go completely according to plan, as it always does. The conditions are right and the dinosaurs are happy. Now all we can do is wait. Hey, hope I didn't miss the main attraction. Oh, no, hello. Are you with the Ding Group? Oh, no. Where are my manners? I'm Isaac Clement. Great to meet you. I do a lot of work with the entertainment sector, and they are very interested in this project of yours. Juveniles will meet huge crowds after all, so I have to see this for myself. But it's all good. I'll be patient. Hey, patience. That's a refreshing thing to see. You know, if only those folks that preceded you had waited longer and planned more, maybe decided not to play with the genetic foundations of life with all the grace of a kid baking a cake for the first time. And by that I mean, Az igen, not talán az is their tűnt fel. ambition, but my God, the mess. Féket sem nyomtam hozzá. Vágva vagy elakad? Aha, oké. Confirming assets. Taking the wheel. Csekkod már. It worked. We got eggs. See, you take care of the dinosaurs and they do what comes naturally. Tényleg voltam. I can't wait for what comes next. Ez gyors volt. This seems like a good chance to talk about contracts. They're jobs you can pick up on the side to build your
reputation with the industry sectors, and bring in a little extra cash while you're at it. Here, let's get you started with one now. Extra. Legyen, szerintem hosszíba. Nem ez. Ez küldetés. És nem tudom, mit kell csinálnom mi. Aha, még egy perc. Kicsi születésig. Kicsit gyorsítok az idő. Na, megszületett a kis picike. Well, I'll be. Azt figyeld le. Juvenile dinosaurs created the old-fashioned way. How far they've come. No longer man-made assets that test the limits of what science can or should do, but animals. Naturally bred animals. Wow, fascinating. So fascinating and possibly cataclysmic. I'm wildly curious to find out. My word, you actually did it. By recreating natural conditions, no less. This could be just the thing to give dinosaurs a foothold in challenging environments. Wow. Oops, ekkorát ugrott. Staring at history in the making, and it is adorable. I think we all need to share the news, but I bet people are gonna want proof. Can we grab some pictures? Full disclosure, I've already named them Cabot Jr. So make sure you get their best side. But let's be honest, that's any side, right? Nem jó. Micsoda fotó? Az igen, 182 000-et ér. Na hát ez teljesen jó. What a photo! Oh, I'm printing out a copy of that one for my wallet. Ja, megint sok eszk. They grow up so fast. Okay, we need to make sure that our guests have a good view of these little miracles too. Ah, yes, the three most important days in any life: the day you're born, the day you die, and the day the viewing gallery opens. Így jó lesz. Megjöttek az expedícióról. Ja, pont hogy mondod, Györgyi, tojáshoz képest elég nagyobb lett a kis kölyök. Good Lord, it's Cabot Jr. We've barely had any time together. You've got to do something, Doc. It doesn't seem serious to my eyes, but it does need investigating. We'll need a paleomedical facility. You can choose an MVU team and ride alongside them, or give them a task to diagnose whatever is ailing that juvenile. Let's find out what's wrong as soon as possible. Mert valami másik forgatni csak az XY-non.
Itt jó lesz szerintem. Add már be. Így. Na igen. És akkor ez is már nem kell a... De kell szkennelnem, hogy mi lehet a baj. Az igen, abban a kis piciben lakadtam. Hallod, de ez milyen jár? Így kicsúszik. Semmit nem nyomtam, csak kanyarodtam. Jövök. Bocs, nem történik át, állj már még. Hopsz. Rúgni nem így vezetek. Tütüt van. Az mit repült? És itt el akarok valami fában vajon? Ez így 360 fokos megfordulás. Szóval rádió a kocsiba. Na, mit kell most csinálni? Elszalad. Hát öregem. Elszaladj már, nem bántalak. Ez szokott engem. Vagy szívet akarom mondani. De a kölyök ez, nem? Most lebetegedtél? Hát, elég gyenge az immunrendszeret. Alright, we've done the scan. So, what's wrong with my prehistoric little ray of sunshine? Ezt ébetű. Hol a dina? Itt kell, és akkor ki kell visszacsörnünk a gyógymódot. As I suspected, not a pleasant illness, but not untreatable either. Have your scientists research the cure, then use an MVU team to deliver that cure via DART. Ja, úgy igen, az is egy kisebb volt, mint a másik. I just hope that Cabot Jr. is better with needles than I am. Te láttad, hogy a Jeep ez milyen manővert csinált? Igen. Okay, great. That's the research complete. Now let's Most get hoztam that vissza az dinosaur autót, cured. még gondolom már visszament a Assign an helyére. MVU team to a nearby ranger post, Stat. Vagy? Patrolling MVU teams will automatically scan and diagnose minor issues. Major issues? Well, those will call for a trip to a paleo-medical facility. Megint mehetünk végig az egész tömegen. Basszus, hogy ezen lehet irányítani. Nem bírja az ütődést. Hát, jó, mondjuk nem a féket nyomtam, csak a hátra mehetett. Na, hát ez így meg is gyógyult.
jó van. Én már meggyógyítottam. Minden posztot hozzáadok, hogy tudja figyelni őket. Wait a second. You're kidding. Is that Bob? Oh, how I have missed that man. We worked together for years, Finch. My name is George, but Lambert's fine. Dr. Dua told me about Din and about the juveniles. She suggested the security sector should advise. A perfect time for you to join us, Mr. Lambert. It seems that the situation at our Montana site has changed. The velociraptors are moving closer. Oh, the carnivores have noticed the human buffet that we've graciously set up for them. What a surprise. Yes, well, we need to return there immediately and handle the situation. Nézzük, mit kell. Vissza kell menni. Emergencia ment. Az nem jót jelent. Nem a raptorok. Most a sikítás és a futás. Azaz, jönnek a raptorok. Everyone, the velociraptors. What are they doing? The inevitable, their biological imperative, you know, they're Oops. Autórendszer. Egy ember már meghalt. Kéne valami íze, nem? I alert people. Finch, it's time to prove that Din cares about security. Right. Well, the guests and me need somewhere to hide. Build an emergency shelter. Megállítom, hogy itt meghalnának az emberek. And now open up the shelter to put out the alert. Raptors can be a tricky target on the best of days, so I suggest letting the pros do their thing. Give the capture team the task to tranquilize those dinosaurs and put a stop to the rampage. Menjen, kapja el őket. Pontosan nem tud lőni, hogy elnézem. Nincs is itt olyan, hogy irányítsam. Az kettőt is elvitt, az. Nézzük, akkor gondolom ide fognak jönni. Dinosaurs won't be waking up anytime soon, but we better have an enclosure ready for when they do. We do have a half-built enclosure on site that'll probably do the job, if you can, you know, finish it up. We should power those fences with a generator. If an animal tries to escape, it could hurt itself or even your guests. A light shock, however, will act as a gentle deterrent. Yeah, listen, you can call me paranoid or, more accurately, justifiably nervous, but I'm telling you, those generators tend to run out of juice at the very worst of times. Don't we all? But no, I don't want dinosaurs getting out either. Worth making sure that the generators are in range of a maintenance post so our maintenance team can keep an eye on them. Hmm? When the enclosure is ready, give the order to transport those sleeping meat eaters into it. I'll leave it in your capable hands, okay? Take as long as you need, but not too long. Even sleeping carnivores make me nervous. Now wait for the delivery to end and confirm they're all enclosed. It's strange, isn't it? Alan and Ellie had a dig site near here, in this scenic patch of Montana's Badlands. You know, they were digging for fossilized dinosaurs, and now you're containing living, breathing, thinking dinosaurs a mere stone's throw away. Wow, it's really, you know, it's poetic.
in a vague sort of sense. Vagy alszik ilyenkor. And Nem deeply vadász senkire. terrifying in a more specific sort of sense. Azt mondja. Van ilyen Ranger posztunk, vagy valami, hogy lássuk őket. Ez mire vár itt? Generator will be running soon. Ez miért nem megy az a helikopter? Arra kattints. Ezzel mi van? Ki van neki jelölve? Még befagyott a helikopter. Meg kell várni a másikat. Hát öregem. Make sure to close any shelters once you've dealt with the threat. Miket oldok After fel, all, elérem guests vissza. aren't likely to spend money while they're busy hunkering down. Although a bunker gift shop isn't a bad idea. Mindenkitőnek, hogy lerakja ezt az egy magadtól. Nice job dealing with those raptors. Vicious and intelligent carnivores don't tend to mix well with guests. Vicious and intelligent they may be, but those Azt mondom, meg velociraptors volt a deserve as much kerítés. support as any Mi other legyen, kecske dinosaur. vagy A hús? feeder Kell that gives vadászat, them an nem? outlet for Kecske their lenne hunting jobb. instinct would be Gondolom a particularly chat? beneficial. Better the goats than us, is Mert what a you mean kecske. to say. Akkor menjen a kecske. Itt kéne valami... Még mi is van? Ranger Post, teszem, azt kell neki. Ja, ott is írja is. De ebből nem szedik ki az ember. Vegán. Megnézni, hogy vegán a raptorokat. És akkor mennének ott az emberek, és akkor lehet simogatni, ha átsimogatok. Jó, ez a raptor csak vegán. Nem eszik húst. Csak a rossz kedve van. Na. Generator just needs some fuel. De ez milyen átugratott ott a... Hogy milyen felét csinál ez az autó? Biztos Red Bull-al tankolták már, szárnyakat kapott a ugrás. Na. Kezdődik. Nem megy neki? Érdekes manővereket tesz az autó. Jaj. Mi kell nektek? Ez sokan. Now that they're enclosed, those raptors will actually be boosting the site's appeal.
And more appeal means more guests, so it's good news in my book. Guests will actually need to be able to see the raptors to be impressed by them, but that's why we build viewing galleries, right? Huh? Dinosaur appeal is great, but dinosaur visibility is what will actually sell tickets. Improving visibility with attractions like the viewing gallery is an important step if we actually want to make a profit here. And you do want to make a profit, right? Vagy raptor iszik. Minek ajánlom a vizet? Micsoda? Ja. Ezzel simogatóra gondolsz, Józsi? Ott a kecske. Na, nem vadászik rá egyik raptor semmi? Hogy szalad? Na jó van, nézzük, mit kell csinálni. Kéne egy látogató. Hadd lássák a raptorokat is. Szerintem, hogy tennék izét is. Biztonság kedvéért, nem? They needed males in the herd to thrive, and thanks to Dr. Baldera, that's exactly what we can provide them with. We just need enough genome to begin synthesis. We will need an expedition center to organize gathering the appropriate genetic material. Then, once we have processed the fossils in the science center, we can synthesize the males in a hatchery. Szóval kéne építenem. Expedition Center-t. Szerintem ide lerakom. Hol tegyük a hatchery-t? De elfér vajon? Szóval is találom. Itt van. Fél csak kéne neki még egy kis kifutó, ahol kéne dírom. Máshol nem csak helyen van, nem ez egy kedvenc. Itt a raptorok vannak. Itt a pálya széle. Hát akkor megyek ebbe erőszakolni valahogy. Jó lesz ez. A kecskét, hogy majd megeszik? Hát sem akartam a kecskét mutatni még egy darabig, mert szerintem most nem ilyen sok a raptorok. De olyan éle még a kecske. Úgy látom. Megkaptam a kecskét, na tessék. Ahogy a raptor. Megzavartuk. Most el is megy. Már nem érdekli a kecske. Megzavartuk az evészetbe. De nem, ahogy látom, kecske az egybe volt, szóval úgy nem látszik belőle egy harapnak. T-Rex-en lenni kíváncsi, hogy lenyeri egybe aztán. Na szóval kell nekünk akkor expedíció indítani. Kéne nekünk először is emberek, akik mennek expedícióra. Micsoda logikák vannak, nem? Vegyünk fel egy-két embert. Lehetik 5.
Kell egy japán is a csapatba. Melyik lehet még jó? Talán ez, nem? Még tudok felvenni egy embert. Na szóval expedíciót kell indítanunk, és mit kell keresni? Ezt akkor... Azt akkor én szóval szerintem mit? És kéne generál szintetizálnunk egy mail, vagy egy hímet. Kéne még egy nőstény is, nem? Már többé az öreg lehetne. Hozzá. Gyorsítsunk az időn. Azt mondja, ez csak eladni való, na ez egy jó kis pénz. És akkor, hát nem túl jó anyagot hoztak. Aha. Nekem tűnik úgy, mint a... Úgy nézek én John Wick, csak átszázva. Tiszta Harry Potter meg, na mindegy. We are so close to providing those animals with what they need. Keep up your excellent work. Hogy elaganom, hát van. Azt mondom, még növeljük kicsit jobban. 84, akkor még egy mehet. Én inkább arra lennék kíváncsi, hogy nem az, hogy megeszi a kecskét, meg levadásza. Ha találok még egy kecskét valahol. Ott szalad a kecske. Na? Attól nincs közelbe. Ilyen buta a kecske, megy utána. Hol lett a kecske? Ott megy. Ez elkerüli a raptorokat. Na, ez megtámadta a kocsit. Az igen, két hátsó ajtót beszélt, sőt 3 ajtó. Egy ajtó maradt az autó. A kecske meg elég nyugodtan megy itt a... Jó, videós játékban a kecskét mutatom le. Mint a szimatot érezne. Egy veszélyt vagy mit. Nem várom meg levadásszal valamivel.
úgy néz ki, hogy le akarják egy hamar. Nézd, mit kell csinálnom még. Most jöhet akkor a... Visszajöttek a... expedícióról, vagy? Na, ezek már 4-esek. Genom, 4-es genom, az már csak jobb, mint a... Most jöhet a inkubátor. Na, milyen szépen hím, milyen színek legyen. Egyik ilyen vöröses. Ezt mutat úgy jól. Vagy. Jó lesz így. Más sem lehet betenni hozzá. Hosszú élet, mondjuk. Ja, nem ezt akartam nyomni. Akkor hogy megyek vissza? Ja, szépen lesz. Jól vannak, megvan. Na és akkor kezdődhet a genetika. Inkubáció. Kell nekünk egy mail. Még ingyenes tél is. Maradhat. Commencing synthesis procedure. Felveszek szerintem Lilit még így pluszba. Magyar a pénz, plusz 30 volt. Az jó. Procedure complete. Incubation personnel, please stand by. Na nézzük őket. Jöhet a helikopter. Vadászunk. Nem tudom, hogy panszarul repültem ide.
Felé van. Persze, szaladj el ilyenkor. Na, mindjárt meg lesz. Te elsőre. Na, ezt van nem jó. Öregem. Maradj már nyugtan. Persze ilyenkor megáll. Ezt majdnem találtam. Meg lesz még jó, hogy vékánység van össze. Na jött a szállítás. Hova is kell ide? Acknowledging asset collection request. En route to pick up the asset. Asset in transit. Assets in the air. És megint megvárja a helikopter. Te. Delivery complete. Na igen. You did it. They're happy. They're thriving. Már régen And it's all beszéltek. thanks to your hard work. Well done. With males in the herd, we are only a well-placed nest away from helping these animals start a new lineage. It's not an objective that I will set, but I will always support breeding dinosaurs wherever possible. És kéne nekik egy... We've done a fantastic job Ó, taking jönnek down a the dinosaurs so vécé, meg far, az and that's étterem. great. Really great. But maybe it's time we take as much care of our bottom line. Hova tegyünk vécét? You Nincs see, our T-Rexom. guests Mit need közelében caring legyen. for just as much as our animals. They need hotels to sleep in, restrooms to answer nature's Itt jó call. lesz, mondom. A comfortable site draws in more guests, and I'm very much a people person. I'm especially a people with spending money person. De mergen, azt mi raktunk itt? De van már, nem? Traktornál, ott is, az nem kell. Hotel. Itt jó lesz, amit hotel még innen is látják a dínokat. Egy kicsit ráment mondjuk az útra. Fel lehet olyan szebb. Looking good so far. FYI, we've got number crunchers behind the scenes collecting info on the site's appeal, how guests are feeling, and my favorite bit, our amenity sales. Take a look. Add már be. Jó, akkor ide tesszük. És miért nem engedi? Ide engedi. Kezdjük máshol. Oda se fogja. Na várja. Itt biztos el fog férni. Ladies and gentlemen, for your comfort, we've increased the hotel capacity of the Ooh, those amenity sales could be a Ah, lot szóval ezek less voltak a red. problémáik. How sites like this one make money is pretty straightforward.
See, if we have incredible animals on site and the guests can see them, then we'll sell plenty of entry tickets. And as long as we keep our guests comfortable and make sure they approve of what we're doing, we'll sell even more entry tickets. That's when we hit them with some excellent food, drinks, and shopping amenities to really bump up our income. As we seem to be lacking in the amenities department right now, we should really get that fixed. You know, I created Din to support dinosaurs and bring people joy. And there's nothing more joyful than good food, good drinks, and reasonably priced merchandise. Think of the site's profits as a measurement of joy. Building amenities near popular attractions will make profits go up, and needless to say, that's the direction that profits should be going in. You can kit out amenities however you like, but you're not shooting in the dark. Our data geniuses will show you in real time how different products or features will impact guest satisfaction, and how that equals more profit. Persze, ezt be kell adnod. Pont amikor akarom rakni. Ezt rakozzám már. Teljesen jó. Getting the generator back up. És elvileg be kell állítom a berendezést, a bútorokat, és köz plusz növeli a bizonyos látogatók boldogságát. Itt kéne keresni, ami egész jó lesz neki. Aha. You're not going to believe what I found. Well, okay, my lawyers pointed it out to me, but same thing. We have more land than I thought. I trust it'll be put to good use. Wink, wink. More dinosaurs and more revenue. Wink, wink. Ezt inkább. Hát öregem. Nem feladatunk egy új területet. While this particular site is owned by Mr. Finch, I thought it best to still define some specific targets to work towards. Ajándéknak vagy inkább vagy más kéne, nem? Sapka az inkább ezeknek jó. Kirakó. Szuvenír az. Ezt mindenki szereti a szuvenír. Jó, marad így. Nézzük a másikat. Na, ezek ilyen elvárások lehetnek akkor. Remember, satisfying these goals will define this site's overall park rating. Our park ratings prove that we can manage sites and make clients happy, which helps me expand Din globally. I cannot believe the momentum that Din has suddenly gained. Kira, you've been talking to potential clients, right? Any good news? I'm close to securing a new site now. Follow my advice on increasing our reputation and park ratings, and our proposition will be irresistible. Itt pedig az ital, energiaital lehetne. Milkshake.
The conservation sector have asked me to keep an eye on Din long term, so consider me an official advisor. And on that topic, your reputation with the conservation sector would only improve if we had more naturally bred dinosaurs on site. És kéne nekünk olyan, ami növeli a... Ez itt teljesen jó volt. Jó van. Akváriummal. Na, mit kell csinálni? Fejlesztésünk. Kéne majd új dinót, nem? Ezek mit jelentenek? Szerintem valahol nézni vajon. Az alsó három mit akar? Vajon? Menjünk expedícióra. Profitra rámehetnénk. Azt szerintem már most meg lenne. Ennyi. Ez meg is van. I have some rather incredible news. Dr. Baldera will be joining Din full-time, and with his breeding expertise and our brilliant park management skills, the sector representatives have offered their support as well. There is just one uncharacteristically quiet voice left. Dr. Malcolm? I'm sure this is going to shock you, but I'm still skeptical. I mean, what you've done here is impressive, but, having to walk this path of good intentions before, at the same time, I'm nothing if not wildly curious, and if there's one thing that ambitious projects need, it's a voice of reason. So, here I am. Well, sounds like everyone's pretty much on board. Din has hope, and I won't have to sleep in my nephew's basement. Fantastic! All right, don't keep me waiting. Where are we heading next? Jaj, nem akartam lerakni. Nem, kell ez ide. Nézzük milyen következő küldi. Megyünk vissza Hawaii-ra.
Vagy nem? Nem. Új rész. Nevada. Ott egy task. Ja, hogy itt van. Security, a többi. Itt volt nekünk valami? You are doing incredible work on Hát the site. az mire With a elérve, little more space to build, perfection may well be within reach. But I'm hitting something of a wall in that respect. And that wall is the owner of the adjacent land. They refuse to do business with us without a certain degree of respect from the industry sectors. Well, it's not the first time I've been denied entry due to my reputation. Or lack thereof. Either way, I guess we keep working at other sites, then come back here when we're good and known. But I'm a big picture kind of guy, so someone else can handle the specifics of that. That's delegation. Ragadozó kéne egyből jobban a ratinget. Jó lesz, hogy ilyen vonatok is. Akkor kéne keressen ezt a... Mit is kell keresni? Itt lehet a dinókat, fajtákat kikutatni. Madarak is. Mi ez a gömb lesz? Van, én átsimogatom. Van olyan raptorokat lehet simogatni. Aztán vagy ott megmarad a kezed, vagy nem. Ja, itt van a... Ezt kell kikutatni. Ezt ki lehet van? Nem úgy néz ki. Ez kell valami fejletni, lehet, hogy kettes izé kéne. Gondolom én. Hol lehet a genom? Génkutatás. Ezt hogy fogom én megcsinálni? Itt a betegségekre van valami. Nekem ezt kéne, de ez valami kell.
Ja, nincs meg elég, aha, akkor várjunk. Scientist, kéne azt fejlesztenem, hogy több legyen a scientist, azt a staff, nem? Ez növeli. Ja, több scientist-em lehet. Ezt fogjuk akkor kikutatni. Akkor le is kéne raknom, mi ezt az épületet? Ja. Ennek kéne olyan helyet találni. Így akkor most több lehet a scientist-ünk. Aha. 3 ráadásul. Utána egész jónak tűnsz így. 20-nak is jó a adottságai. Persze ezt kettőt fel is vesszük. Akkor vegyük fel őt is. És akkor így megvan a csipet csapat. Hát a research. Hol is volt? Itt van a... Ő kell nekünk. Ennyi volt a izé. Onnan. Ez mi ez a Írtok amit tenni? Üdvözöllek, koboly! Megy szépen a játék, látod? Tudom értelmezni, néha küldik. Ja, egész pofás, igen. De még nincs T-Rex-em. A fények kecskéket már tudtuk nézni. Hopp. Vaj, le kell lassan az időt. Akkor kell túl gyorsan. Elkapta a kecskét. Azt láttad, nem? Igen, a késik nem múlik, lesz T-Rex majd. Az nélkül nem lehet egy park. T-Rex nélkül, hát kell a látványosság. A raptoraink el vannak. Kecskét ott hagytam. Akkor itt nagyjából most nincs több körülé. Nyáljunk az új pályára. Ó, hát ez milyen? Fene. Na, majd a kényerévész megy, kifogja.
Hát akkor nézzük a körképet. Menjünk. Hol vagyunk? Nevadába. A lényeget. Fecske Józsi. Miért tették rózsaszín nyuszifüleket? A raptorra. Ezt is jól néz neki. Itt a filmben nevek, nem? Hogy ő egy kék, egy kis rózsaszín nyuszifüllel. Jönnek a madarak. Ja, aztán átsimogatott, tudod teszem? Lehet simogatni. Nyuszifülű raptor. Ez ott a lényeg. A kecskevadászat. Na, és meg jönnek a madarak. Not just functional, but ethical. Roll up, place your bets, and good luck. You know, if you believe in that sort of thing. When you said we were going to Madarakat nem szabad Vegas, I etetni. was expecting Ez mi van glitz, szabadon? glamour, maybe a night on the town, huh? But Mindig csak a teach me baj for van. being optimistic. Van a helikopter. What was this place again? I believe that the original owner Ez called az it a like helikopter. prehistoric playland or some Itt such. van az én The helikopter. new owner, our client, wants Na, us to take menj better össze, care of kap these dereket. animals. And I bet they're expecting some impressive profits given the Vegas adjacent real estate. Ez is kint Oh, I van. have a Ja, ez good meg feeling kevés about ráadás. this. Jó van. És akkor ki nekem? A Ranger. Ezt megvezetjük. Megy a madárvadászat. Driftelgetünk egyet. Ugye ezzel lehet javítani? És persze nem driftel. Várjál, mert van ilyen robotpilóta. Tehát hogy kell irányítani? És kezdjük oda közelítek és úgy csinálom. Ja, várj, ez ilyen izé. Szkennel. De akkor ezzel nem lehet javítani. Hogy kell javítani a keteszem? To help out, I brought in a freelance crisis manager. She was a big name at Jurassic Park and Jurassic World until they went under, catastrophically. But I'm sure that had nothing to do with you, Lily. Nothing at all. Thank you, Cabot. And hello, everyone. Now, our most pressing task is to get these animals recontained, which means repairing that aviary. Unless we want those high flyers to escape to the bright lights of the city, of course. Vagy építenem kell. Most ez nem mi van. Ahogy, akkor ez megvan elvileg. Kell nekik egy maintain post. És ezt hova tegyük. Ja, hogy ő fogja elvitteni a karbantartóink. Te add már be oda. Megyek én is ugye. De ezzel lehet javítani. Csapassuk neki. Basszus. Jó. Azért talpra esett. Húha, megpörültem. De most mibe akadtam el? Nem volt ott semmi. Na nézzük. Van még valahol javítani van? Akkor nem a beszél. You two know each other, huh? Ez a pörgés, ezt szem lehet utánozni. Mentor for me.
She gave me my first opportunities in paleo curation. And you walked away from those opportunities with a copy of my contacts database in your pocket. She was a cunning young raptor even then. Yes, well, I learned from the Miket lehet best. ezzel a kis autóval? But let's just focus on recontaining the escaped flying reptiles. Generator just needs some fuel. Nézzünk. Ja, transportálni kéne. Ezt itt időre kéne. Na, jó lesz szépen ez a küldi. Asset requiring collection. Asset to be collected. En route to pick up the asset. Azt mondja, kéne a vendégeknek az ital. Itt, hogy akkor nézzük, mit ígyanak vajon? Kávét. Van is vendégem amúgy. Transporting asset. De közben fölséges állítanom, mert még nincs vendég. Nincs nyitva a park, vagy... Minek ad ilyen küldit egyáltalán? Na. Hol engedik össze? Jaj, abba be, aha. És gondolom ott meg kijön. Feladom. Azaz. Elég üres a ketrecek amúgy. Na érzik. Most meg jó neki. Na de ez már még ennek nem kell semmi. Csak a pusztaság. Még már akartam valamit rakni neki. Na, ilyen pusztaság legyen már. Húzni sziklákat rak. Nagyobb nincs. Jó van. Na várjál, valami már nem jó neki. Na sok lett a szikla. Na igen. Hány van vissza? Ja, azért volt annyi lyuk rajta, nem átpéselték a rácson. Ezért láttad? Józsi. Kocsival miért pördültem? Looking good. But if this place is gonna hit the jackpot, we'll need these animals to be visible to our guests. And we should make it clear that the park's under new management with some stylish scenery too. Oh yeah. It's a sideshow without the show, after all. Nice. Az sincs nekünk. Akkor építenünk egy research center. Mert itt nincs. Jurassic Parkos legyen vagy inkább.
Jurassic World-es. All those old structures that were on the site when we got here don't exactly shout high-end establishment. Remember, you can demolish anything you don't like, or dress it up with some lovely scenery. A lényegről nem maradtál. Do a good job, and I might hire you to revitalize my porch. Egy 360 fokos pörgés a levegőbe. Na, áram kéne ide. Attention all science personnel. Előbb kellene tudósok. Gyere mai. Megjöhet a Romano. Valami Sirilak, vagy hogy hívnak. Szerintem ennyi. Elég lesz talán. Na, nézzük meg a kerészecset. Csak az új. Na várja, nekünk kell egy olyanunk, hogy azt hiszem ez kell. Ja. Azt kéne researchelni, mert hogy nehéz madarakat lesni. I'll be back soon. Let's put the drone to work. És már kéne kis drón, amivel nézik a madarakat valahol webcamben. Távol a terradónokat. Ezt mondja, akkor építsük meg a madárlest, és ezt hogyan ide teszem. Oda engedi. Ide nem engedi. Miért nem? Akkor tegyük ide. Vagy inkább ide. Akkor a helyünk van, elég nagy. Na jó lesz itt igazából. Ladies and gentlemen, we have added a new aviary viewing gallery, ready for you to observe the amazing avian reptiles. Ja, már azt tiszta izére szosem. Nagyon szosem. Túl időigényes. Na, még van még nekem. De kéne viszont leraknom az a küldi. Mit tegyünk arra? Növényt kéne, nem? Sziklákat. Akkor még kisebbet. Annál kisebbet. Ezt így ide. Ezt ide. Így pont alatta. Getting the generator back up. If this site runs out of money, well, that would be a crisis in its own right. Use the arrival point to open the park. Then we can get back to it. Our client wants more species on site. This is a non-negotiable part of our contract, so do whatever needs to be done to make it happen. Lily, could you lend your guidance? Oh, of course. Building a new aviary is step one, and it's crucial to get right.
The proper environment will keep these animals happy enough to prevent an escape attempt. When the aviary is set up, then we can look into bringing more flying animals on site. The guests will love that, I'm sure. Using a drone. Milyen küldit válasszunk? Carnivore kéne researchelnem. Carnivorusról kéne egy genom 50% vagy 80 000 bevétel legyen. Melyiket válasszam? Chat? Ezt kéne talán, ez mind a 320. És akkor ki kellene kutatnom egyszer őket. Itt szerintem többnyire madarakkal fogunk foglalkozni. Hát igen, kis telkistél leírással. Nem mindig szerintem a legjobbat választottam, ez mind a 3 hozad, és ugye nem sok hiányzik. De nézve szerintem számolja az összes pályán elértekkel. Így lehet így könnyen megszerezni a 40-et. Külön mindegyik pályán. Szóval kéne nekünk tudós, valami jó. Például jó lesz is Steam, szóval vagy hogy hívják. Ennek 7-es a logisztika, viszont másik 2-1-es. Viszont minden 2-es. Jó. Jó, hogy hívnak jó? Nem találtad ezt a filmet, amiben benne van. Na, akkor legyen. A jó, aki jó. Topping up generator. Kéne nekem ezért leraknom, hol van az. Shelter-t. Hogyha baj van, akkor tudjanak hol menni az emberek. Nézzük, mire van még szükségük. Kéne egy hotel is, nem? Hova tegyem a hotelt? Hol férünk el? Hát mondjuk ide pont elférne. Ugye ketec mellett. Nem tudnak aludni a madaraktól, vagy... Az már lényegtelen. Ladies and gentlemen, for your comfort, we've Plusz 66, ez már egész jó. És akkor kéne research-elnem, mert hogy áll a másik. Vagy már kész van. Mit kell research-elnem? Azt hiszem ezt. Na jó, emlékszem, azt hiszem ez volt, amit kéne. Ja. És közben izé lesz a tojások a madaraknak, vagy a teradonoknak, vagy minek.
Na igen. Melyik is ez? Ebből kéne 4 lerakni. Vagy külön ehhez építsem, vagy külön kéne azt lerakni. Ezt lerakom külön, mert át a másik faj lenne. Ja, valami kai Juba vittem miatt neve. Azt kéne gondolom akkor kell miatt. Akkor nincsen, építenünk egy az expedíciós központot is. Elfér még vagy ide? Nem. Biztosan. Elrakjuk ezt ide hátra. Jó, és akkor megküldjük, mi a neve? Tapályra, nem? Az a hülye nevű volt. Megküldjük jót, hogy jó DNS-eket hozzá. Várjál csak, ezeknek lehet ide tenni nézzét. Mi az tojás? Lerakó helyet. Biztos, hogy nem ilyen kell nekik. Hanem szerintem majd más. Ez lesz az, aha. Ja. Viszont kéne akkor egy elcserét is rakni, de meg kell, hogy lesz meg a madár. Melyik úr lehet? Mindegy, marad így. Na, és ennek is kéne egy, mit kéne neki? Egy ranger. Na, visszatért már a fosszílál vissza. Azt mondja, ez 3-as, van 2 4-es, ez mehet elsőnek, és akkor még egy a 2-es max. Ezt is kéne fejlesztenem, hogy több legyen egyszerre a DNS. Nézzük a research-et. Meg sem hiszem, én hibrideket lehet már. Vagy Scorpio Rex, vagy mi ez? Spinoceratops. Aha. Az Indominus Rex is benne van, meg az Indoraptor. Hát... azt hiszem az új filmbe is beteszik. Azt a D-Rex, hogy mi volt a neve? Azt mondjuk jó lett volna. Szerintem, hogyha ezt is beleteszik. Ceratosaurus. Milyen hülye neveket tudnak kitalálni a dénoknak? Generator will be running soon. Filling up a generator.
Na, azt mondja, ennek is kéne egy ilyen kilátó, nem? Majd építenem. Hogy lássuk a madarakat. Majd lerakom, majd tudok oda utat építeni, jó? Time for us to make use of that genome, don't you think? Go ahead, synthesize, incubate, release, profit. Oh wait, did I say that last one out loud? Csak azt mondja. És pakoljunk pár követ, hogy ne zavarja a madarak. A kilátó. Ez egy kicsit nagy. Kisebb kell. Rá lehet rakni, rá. Na, minden jó lesz ez így. Lehetne a tetejére is, vagy. Ezt még meg sem néztem. Lehetne. Na, várjál csak. Majd lapos kéne nekem. Meg nagyobb persze. Mennyire lehet ilyet ennyi rakni? Nem lehet, de lehet. Jó lesz ez így. Na, hol tartottunk? Kéne még nekem. Nem ez. Kéne még egy kar. Akkor valamelyiket. Melyiket? Ebben van a T-rex, ez mi kell? Meg Gigantosaurus is van benne. Úgy kell egy pár darab mire. De van a Velociraptor. Melyik? Akkor legyen fél. A fosszil, a megjött. Csak szerintem most nincs elég emberem hozzá. Ja. Ha csak nem építek egy staff épületet nekik. Azt én nem raktam le úgyse. Hol látom, hogy mennyi az áramfogyasztás, hogy mennyire elég egyáltalán. Na nézzük. Egy-két új tudós is jöhet. Jöhet egy kibura. McNamara, vagy mi a neve? Nyomjunk egy refresh-t. Nézzünk újakat. Ó, Smith is jöhet. Azt hiszem meg is vagyunk, de... Ja. Na nézzük akkor. Ja, nem be volt rakva.
Ezt nem is néztem, hogy olyan ez a két madár együtt, de fel lenne. Kéne valami jó dílom. Kikutathatnánk mondjuk őket is. Hát, legyen akkor. Milyen madara? Hogy ez vegyesen? Aha. Nem, akkor kell nekünk 4 lesnél. És akkor erre egy csomó pénzt kapunk érte. Akkor... jöhet ez a... Az igen, ennek milyen feje van? Nézzük, mit kellett modifikálni benne. Hosszú élet, ez mehet. Ezt inkább ezt kettőt lecsapáltam. Meg a színes szint is lehet. Nézd már, milyen szépen. Lehetne zöld, van sötét. Ez nagyon zöld. A kék se rossz, nem? Olyan zöld a... Nem olyan östény, az lém, valami más színű. Ez a kék. Ez meg a talaját változtatja. Na ez menő talaj lesz neki, csak lehetne a hím zöld. Mekkora talaja van. És akkor nem kéne ugyanolyannak lennie. Hú, ez ütős lenne, nem? Szerintem. Nem, akkor ilyenek lesznek. És akkor kezdjük el a 14-et kell rakni. Commencing synthesis procedure. Mi volt a baj? Nem figyeltem. Vendégeknek meg tudom nézni, mi az, ami hiányzik neki. Nincs ajándék meg kaja. Hát pillanat is lesz. Ez ilyen... Szerintem pont jó lenne ide, milyen mexikói vagy milyen stílus.
mi volt még? Food. Étterem hiányzik nekik, ez meg ilyen európai stílus, ázsiai van itt. Az a Jurassic World stílusa. Na, nézzük, hogy hova tudom lerakni. Lehet, hogy tele lesz kicsit zsúfolva. Ide pont nem tudnám lerakni. Ide se. Ide nem akarom. Hát itt nem tudom, hogy elég lesz a távolság. De mondjuk le tudom rakni. Na nézzük, hogy be kéne állítom, mit adjanak. Ilyen fosszíla produkció. Ja. Topping up generator. És ne sushit adjunk nekik, hanem hát a steak az biztos jó lenne. Viszont valami berendezést, azt úgy kell beállítanom, hogy ezeknek legyen jó. Hát lehet, hogy másik kaja kéne inkább. Okay, the drone's on it. Na, hol is tart? Ja, kész vannak a új madaraink. Kágyuk, vagy lehetne elmondani. Viszont szerintem majd nem fogom folytatni a következő alkalommal. Úgyhogy köszönöm, hogy néztetek. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, kövessetek be, és akkor sziasztok! Akkor ennyi volt már.